A mérnök betervezte a 15 millió forintos gépészetet. A projektmenedzser például ebben az esetben megkérdezi az ügyfelet, hogy miért akarod ezt. És erre két eset van. Vagy az ügyfél elmondja pontosan, hogy ő azért kérte ezt a 15 millió forintos gépészetet, mert ezt és ezt és ezt és ezt akarom, ezt lediktáltam a mérnöknek, és ezért tervezte ezt. A másik eset, hogy azt mondja, hogy hát mit tudom én, ezt tervezte bele a mérnök. Ez a 90%. Ezt tervezte bele a mérnök. És akkor mondom, hogy figyelj, ennek itt van a műszaki leírásban, hogy a ház energia szükséglete 70 kW per négyzetméter per év, és a fűtése ilyen meg ilyen, ez itt szépen itt van. Hogyha ugyanezt mi megcsináljuk 5 millió forintból egy közönséges hőszivattyúval, padlófűtéssel, és ugyanennyi marad a háznak az energiaszükséglete, és te effektíve, amit havonta ki fogsz fizetni, illetve évente ki fogsz fizetni fűtése, meg a hőszivattyú karbantartása, stb., az pont ugyanennyi lesz, akkor is ragaszkodsz ehhez a 15 millió forintos verzióhoz, vagy akkor inkább legyen 5. És akkor ő eldönti. Tehát nem akarjuk mi lebeszélni arról, csak azt szeretnénk, hogy ő pontosan tudná, hogy amit rendel, azt miért rendeli, és annak mennyi lesz a üzemeltetési díja, hát nevezzük rezsinek, tehát hogy azzal a megoldással az ő házának a rezsie az mekkora lesz. Hogy ezzel legyen tisztában, tehát ő tudja pontosan azt, hogy mit tervez, és nekünk ne egy olyan valamit kelljen plusz 15 millió forintért megvalósítani, mert azt se tudja, hogy ő miért akarja, mert ilyet rajzolt neki a mérnök.